Identitás, esélyegyenlőség, inklúzió. Tapasztalatunk szerint a hátrányos helyzetű fiatal munkavállalók számára nem csak a választott szakma tanulása jelent nehézséget. Sokszor probléma például az önbizalomhiány. Sok fiatal nem foglalkozik tudatosan önismerettel. Gyakran a fiatalok nincsenek tisztában a jogaikkal és lehetőségeikkel. Gyakran nem tudják, hogy milyen elvárásaik lehetnek a munkaadókkal szemben ahhoz, hogy méltó és egyenlő bánásmódban részesüljenek. Pedig a sikeres munkavállaláshoz szükséges a tudatosság ezeken a területeken. A Signcodesnél a mindennapi munkánkban nagyon fontosak ezek a kérdések. Azért készítettük ezt az információs anyagot, hogy a saját tapasztalatunk alapján útmutatást adjunk. Az első fogalom, amit bemutatunk, az önazonosság. Mi jellemző rám, milyen értékek, milyen tulajdonságok, milyen meggyőződések? Miben különbözöm másoktól? A Signcodesnél például napi témánk a siket közösség, a siket kultúra összehasonlítása a hallók világával. Nagyon sokat tanulunk egymástól ebben a folyamatban. A második fogalom a társadalmi sokszínűség. Ez nem csak azt jelenti, hogy az emberek különbözőek. A lényeg, hogy ezeket a különbségeket az emberek elfogadják és tiszteletben tartsák. A társadalmi sokszínűség gazdagítja a társadalmat, lehetőséget kínál a kölcsönös tanulásra és fejlődésre, elősegíti az igazságosságot és az esélyegyenlőséget. Az anyagban részletesen foglalkozunk a fogyatékos személyek társadalmi megkülönböztetésével. A Signcodesnél az egyik meghatározó mondás, hogy nem én vagyok fogyatékos, a társadalom tesz azzá. A fogyatékos személyek az élet szinte minden területén hátrányos megkülönböztetést és kirekesztést tapasztalnak. Mi azon dolgozunk nap mint nap, hogy tudással és hatalommal vértezzük fel őket. Célunk, hogy részt vegyenek a gazdasági, társadalmi és kulturális életben. Szintén nagyon fontos az inklúzió. Ez magyarul befogadást, elfogadást jelent. Az emberek egyenlőségén és elfogadásán alapul, függetlenül az egyének különbözőségétől vagy hátrányos helyzetétől. Minden személynek joga van részt venni a társadalomban anélkül, hogy hátrányos megkülönböztetés vagy kirekesztés érné. A Signcodesnél minden nap élvezzük a munkahelyi inklúzió előnyeit. A cégnél megvalósítjuk az egyenlő hozzáférést, elfogadást és egy esélyegyenlőséget minden munkatárs számára. Ezt az anyagot sok szeretettel készítettük, mert hiszünk abban, hogy létrehozható egy élhetőbb és igazságosabb társadalom, amiben a hátrányos helyzetű fiatalok méltó módon vehetnek részt.